Az emberek félnek attól, hogy elveszítik, valamit elveszítenek, tudom én, elveszítik az állásukat, nem? És akkor hogy fognak megélni? Tehát attól félnek, ugye nem az állás elvesztésétől félnek az emberek, hanem attól félnek, hogy nem tudják biztosítani a saját, illetve a családjuk megélhetését, nem? És mi lenne, ugye az volt a kérdés, mi lenne, ön tudná, hogy ilyen nem fordulhat elő, hogy ön ne tudja biztosítani saját maga és a családja megélhetését? Jó lenne? De ez nem jó lenne, hanem ez így van. Ha ön ezt tudja magáról, hogy ez így van, akkor ez így van. Ha önnek ezzel kapcsolatban bármilyen kételje felmerül, na ott kezdődnek a problémák. Nem tudom, mennyire voltam elég világos. Tehát hogyha ön csak olyat tud elképzelni, hogy ön ameddig ebben a bőrben van, ön tudja biztosítani az ön és saját családjának a megélhetését, illetve a te magad és a családod megélhetését, ugye mert tegeződünk, akkor onnantól kezdve ez így lesz. És ha erre semmi kétség nem merül fel benned, akkor ez így lesz. Kellően világos voltam? Miért tud ez így lenni? Azért, mert a te lelked az egy teremtői lélek. És amit a gondolataiddal teremtesz, az történik meg. Ha azt teremted meg, hogy ettől-attól félsz, és nem tudod megteremteni a megélhetésedet, akkor te nem fogod tudni megteremteni a megélhetésedet, mert a gondolatod által azt teremted meg. Világos voltam? Tehát bármivel kapcsolatban, amivel félelmed van, ha az ellenkezőjét hiszed, illetve tudod, akkor az a félelem soha nem fog előjönni, soha nem fog megvalósulni, tehát soha nem fog megtörténni, amitől félsz. Csak akkor, hogyha félsz. Érthető? Tehát úgy most ez egy feltételezés volt, hogy képes vagy arra, hogy átfordítsd a gondolataidat, és a félelmeidre helyett azt mondd, hogy te igenis képes vagy rá. És ha ezt megtanulod, akkor onnantól kezdve nem lesz semmi olyan dolog, amitől félj, mert amitől félnél, az nem fog megtörténni, úgyhogy ezért nincs mitől félned. Világos voltam? Tehát csak azért van mitől félned, mert a gondolataiddal megteremted azt a történést, ami számodra negatív. Érthető? Lehet, hogy eddig ezt te nem tanultad. Azért nem tanultad, hogy manipulálható legyél. Oké? Tehát nehogy elhidd még véletlenül is magadról, hogy te egy teremtő vagy, aki a gondolatával is képes teremteni, nem csak a fizikai cselekedetével. Tehát veled elhitették azt, hogy csak a fizikai cselekedeteddel tudsz teremteni, ami egy óriási tévedés. Tehát eleve a fizikumoddal
semmit nem tudnál teremteni, ha előtte nem tudod megfogalmazni a gondolataidban. Gondold végig. Hát annyit nem csinálnál, hogy ezt innen átraknád ide, ha ezt nem gondolod ki előtte. Világos voltam? Tehát minden dolgot, amit fizikailag teremtesz, azt megelőz egy gondolat. Oké? És hogyha te azt akarod megteremteni, hogy ne kelljen félned ettől, attól, amattól az életben, akkor egyszerűen csak át kell magadat, nem is át kell programozni, vissza kell magadat programozni. Ugyanis te úgy születtél, hogy nem voltak benned félelmek. Úgy születtél. Mindnyájan úgy születtünk. Nézd meg a gyereket. Olyan, mint egy kamikáze berepülő pilóta. Nem? Semmitől nem fél. Tehát senki nem született félelmekkel. Ezt beléd táplálták.